én angyalom mindig ott terem, ahol kell. Az én angyalom kedves és okos. Az én angyalom mindig aggódik értem. Az én angyalom minden jobban szeret. Az enyém pedig a legszorgosabb. Az én angyalom egy gyártás királyán. Igazából nekem is van angyalom, ő a világon a legtöletesebb. Hát így lesz nekünk angyalok, és most mind itt ülnek közöttünk, árulában vannak, de mi tudjuk, hogy ők. Bizony, ha tudjuk. Azt is tudjuk, hogy nekik is vannak angyalai, és ők is eljöttek ma hozzánk. De nem szomorúan, hogy is hiszem. Nem szomorúan, csak meghatottak. Áldás királynak, az én anyukánk, télen, nyáron, farmába jár mindig az utcán. De hogyha felvenne egy szép, hosszú szoknyát, mindenki láthatná, királynak mi voltál. Anyukám, vedd fel a legszebbik szoknyát, a hajamba tűzél bele csillogó koronát. Ám olyan mindenki, hogy te milyen szép vagy, világgá kiáltom, hogy te csak az enyém vagy. Fel. Az se baj, ha nem tud. Vigyen engem mindenkitől, süssön rájuk áldjuk.
Anya,
lehetőség. Köszönöm.
dolog, akivel örömünket, bánatunkat mindig megoszthatjuk, akivel mindig bízhatunk. Ő az a személy, aki minden körülmények között így is összetartja a családot, akinek jelenléte, gondoskodása életünk fontos része, aki aggódik miatt. Aki őszintén örül a sikereinek, és akiért mindig visszatérhet. Az édesanyák tápláló, vigyázó szeretete egy életen át végig kísér minden ember. Ez a szeretet az, amely nem szab feltételeket, nem követel, nem kételkedik. Ez a szeretet az, amely úgy tart meg magának, hogy közben el tud engedni. Minden családban nagy izgalommal készülődnek erre a napra az édesapák és a gyermekek. Titkolózva köszöntőbe esetett darukat, tanulatnak, kedves meredéseket, ajándékokat készítenek. Kedves édesanyák, nagymamás, mi is készítettünk egy kis meglepetést. Fogadják a szeretetet! Ez egy kis apró jellet, tudattam, hogy létezem, számlában tudom, hogy használom, mikor érkezem. Később aztán ágyam mellett álmodt hozott szép dolog, hogyha néha nyitkos voltam, karod lágyam ringatott. Mint napfény a fellegektől, szivárvány a rég felett, úgy hinted szép életet a túl melengető fényedet. Akárhányszor születnék is, nem kellene más nekem, azt kívánnám századszor, és mindig légy velem. Még amikor apró voltam, csak mint egy magocska, érezted, hogy veled vagyok, s beszélgettél gyakorta. Szíved hangja megmutatott, ott hüntetett felettem, azt meséljük, ezer csillag ütöklött a szemem. Gyakran, mikor hozzád bújok, s újra hallom lágy dalát, értem, amint egész lényed, édes öröm jártál. Hiszen a sejem cirógatna, úgy mint meg kétkedet, mesélj ide elszúnyadva, szárnya fél a képzelet. Nem kell csak egy érszerű mosoly, rögtön különbív kérek, kerek földön nincsen más, a rekordát ízének. Úgy érzem, hogy nem csak anya, angyal vagy te drága kincs, bár hogy legyen, biztos tudom, jóságodnak fárja nincs. Ébresztem a napot, hogy ma szemben kelljen, édesanyám felett arany fényelemmel. Ébresztem a kertet, minden fán kelget, van csak ki érettelen szemünk virágát. Ébresztem a bigót, a vidám cimegét, van csak ki dalja minden idegszemünk énekel. Ébresztem a szívem, forróan dolgoknak, az én édesanyám mindig mosolyogva. Thank you.
mindenkinek szerint melyik a legjobb a világon. Az én inkább süti a világon a legfinomabb palacsintát. Az én anyukám recept teljesen. Az én anyukám a legkedvesebb. Az én anyukám gondoskodó. Az én anyukám a legszínű. Az én anyukám a fájunk kézzel gondoskodik róla. Az én anyukám a legjobb szívű. Az én anyukám a legbogosabb a világon. Az én anyukám mindig a legjobb az a fájnak. Az én anyukám mindig felvédik a szomorúban. Az én anyukám meg mindig igaza van. Az én anyukám olyan, mint egy csillag, sötétben és gyönyörűen nagyobb. Az én anyukám mindenkitől megvéd, olyan, mint egy védőtársadalom. Ezen vitatkoztok. Az én anyukám a legokosabb a világon. Az én anyukám süti a világon a csillag. Az én anyukám a legszeretetteljesebb. Az én anyukám mindig segít. De hát neked mi voltunk? Ne látjátok, mindenkinek a saját anyukája a legfontosabb a világon. Amit érzünk, hogy szóval minden a dalba öltjük, én a saját ének szóval szívből felteszünk. Ha volna a világ megérdemlet, a szeretetes kitartásba bírja, egyban csak tudjuk jelenteni egy igazatosat. Virág vagyok, ékes vagy a szív, ugyan jelóság. Madár vagyok, fényes dalt, kutyuló rigóság. Eged is szépséges a rajnakkal, ez is oldal, belegyó életet csillagokkal. Fiatalok, mint az idő. Újra születnek minden egyes gyerekkel.
megjelent nekünk, de halottak. Harmadnapon feltámadnak, milyen őrödnek, adassék meg itt gyönyörűség. Édesanyám, ma van a napja, hogy neked hallgatom.
hogy a világra hoztál, s szerető kezeiddel felsőre magoznál. Boldog anyádnapját kívánok néked, az anyának, ki nélkül nem lenne, így boldog lehetséged. Gyerekek, kérlek benneteket, hogy álljatok föl, kicsit még foglalják el a színpad gyerekeinket, forduljatok a szeretet, édesanyáknak, vagy a házasokat. Első, amit most a színpad álljatok föl.